A Your Home csapata nevében szeretettel üdvözlök mindenkit a Your Home YouTube csatornáján, az Unsere Neue Heimaton, ma Kaposvárról, a Sétáló utcáról, az újonnan nyílt irodánkkal szemben lévő fejkávézó teraszáról. Herold Barbara vagyok, a Your Home Immobilien Kft. És a Your Home Property Kft. Megálmodója és megalapítója. Közel egy évtizede foglalkozom ingatlanokkal. Szívvel, lélekkel dolgozom az ingatlanos szakmában, ezért akik rám, illetve cégemre bízzák otthonuk eladását, vagy álmaik otthonának megtalálását, nekik a legjobb szakmai tudásom és emberi hozzáállásom szerint igyekszem az ügyleteiket sikerrel lezárni. A hazai ügyfeleken kívül az anyanyelvi német és a kiváló angol nyelvtudásomnak köszönhetően a Magyarországon ingatlant vásároló külföldi ügyfelek részére is professzionális segítséget nyújtunk a megfelelő ingatlanok megtalálásához. Többek között ennek is köszönhető, hogy mind külföldi, mind belföldi ügyfelek szívesen ajánlanak ismerőseiknek. Tevékenységemre felfigyelt az ARD, egy német állami tévécsatorna, és egy 45 perces dokumentumfilmet készített közreműködésemmel a Magyarországra költözni kívánó német emberek számára. A teljes filmet szeptember 23-án este 22 óra 45 perckor vetíti a tévécsatorna. Saját összeállításunk megtekinthető itt a YouTube csatornánkon. Az ilyen és ehhez hasonló megjelenéseknek köszönhetően folyamatosan egyre bővülő kereső ügyfélkörrel büszkélkedhetünk, mely eladóink számára is több esélyt biztosít a sikeres értékesítéshez. A fejlődés folyamán előfordul, hogy egy cégnél akár strukturális változásokra is szükség van a hatékonyság érdekében. A személyi, technikai és szakmai erőforrásaink optimalizálását követően a Your Home Immobilien Kft. Folytatásaként létrejött a Your Home Property Kft. Egy új arculattal, új helyen, itt Kaposváron, Teleki utca 8 szám alatt. A helyszín kiválasztásánál elsődleges szempont volt a könnyű megközelíthetőség és a megfelelő parkolási lehetőség a közelben. Engedjék meg, hogy bemutassam a Your Home Property csapatát. Szeretettel köszöntöm kedves ügyfeleket, Keresztes Katalin vagyok, Herold Barbara személyi asszisztense. Elsősorban Kaposvár és környéki, valamint Balaton közeli ingatlanok értékesítési folyamatában veszek részt. A kaposvári irodában, Teleki utca 8 szám alatt legfőképp velem fognak találkozni nyitvatartási időben 10-től 12-ig, valamint 14-től 16 óráig. Várjunk szeretettel mindenkit! Szeretettel köszöntöm a kedves ügyfeleket, Orné Bedő Csilla vagyok. Ingatlan értékesítőként feladatom a Your Home Property Kft. Dél-budai agglomerációs piacának kiépítése és fejlesztése, hogy belföldi és külföldi ügyfeleink számára ebben a térségben is az igényeknek megfelelő ingatlan kínálatot tudjuk biztosítani. Az ügyfelek számára magyar, olasz és angol nyelven tudok rendelkezésre állni. Szeretettel várok minden kedves érdeklődőt! Szeretettel üdvözlöm ügyfeleinket, Csete Adorján vagyok. Közgazdászként 15 éve foglalkozom ipari célú ingatlanok értékesítésével, és a lakhatás célját szolgáló ingatlanokkal pedig 4 éve foglalkozom. Elsősorban Balaton déli partján tevékenykedem. Szeretettel várok mindenkit, akár eladni, akár venni szeretne.